Szeretettel üdvözöllek benneteket, én Pikali Antal vagyok, az Akunának egyik középvezetője, és szeretném nektek bemutatni, hogy mi az az Akuna, és hogy tulajdonképpen miért is alakult meg. Amint láthatjátok, az Akuna felirat, és alatta írd aktívan az életedet, de mit is akar ez önmagában, ezt mindjárt ki fogjuk deríteni. Hát az Akunának volt egy célja, amely tulajdonképpen sok embernek talán célja lehet az életében, és ők azt akarták megvalósítani, hogy egy olyan társadalomban élhessünk mi emberek, ahol egészségesek vagyunk, energikusak, boldogok és természetesen hosszú életűek, és ezt úgy lehet megvalósítani, hogyha egy tiszta forrásból származó, természetes és egyben finom ízű növényi táplálékok széles körű elterjesztésével érhetjük ezt el, és tulajdonképpen már a kulcsot el is mondtam, tehát egy természetes forrásból származó italt kell elfogyasztani, vagy éppen megenni, hogyha valaki szeretne hosszabb életű lenni, és itt az Akuna elérte azt a célt, amelyet az Alveo nevezetű termékével tudta megvalósítani, amint láthatjátok, itt 2 üveget ábrázol ez a kép, és háttérben pedig lehet látni egy kedves, boldog családot, amely örül annak, hogy talán betegségeitől megszabadult, vagy esetleg csak jobban érzi magát, jobb minőségű életet tud élni, de hogy hogyan is lehet ezt megvalósítani. Erre fogunk rátérni. Itt lehet látni egy kis csapatot, amelynek az volt a célja, hogy ezt el is érjék. A zöld blézeres, hogy háta mögött látható egy szemüveges ember, ő az Akuna Tudományos Tanácsának az elnöke, ő a vitaminoknak az alkotója, ásványanyagoknak, és itt elől pedig az az őszhajú ember, pedig a Szarak Kosbin, aki magát az Alveót megalkotta. Hát annyit illik róla tudni, hogy Iránból származik, és 30 éves kemény kutató munka után alakult meg maga az Alveo, ilyen formában, ahogy azt az előbb lehetett látni a képen. De mi is ez az Alveo? Hát ez az Alveo egy növényi tonikum, amely harmonizált formában van benne ebben a gyógyszerészeti üvegben, és 100%-ig természetes hatanyagokat tartalmaz, és amely nagyon fontos, hogy vegyi anyagoktól mentes, és 26 gyógynövénynek a kombinációja. Ez a készítmény nagyon jó hatásokkal dolgozik, mert szinergikus hatást tud biztosítani, és mindenféle mellékhatás kirekesztésével tudja ezt megvalósítani. Nem tartalmaz idegen anyagokat, alkotó részt sem. Tartalmaz azonban flavonoidokat, klorofilleket, azulénokat és fitoszterulokat ez az ital, amely nagyon harmonikus ízvilággal rendelkezik. Annyit még el lehet róla mondani, hogy 2 fajta ízzel lehet hozzájutni, megkóstolni, egy menta ízzel és egy szőlőssel. A szőlőshez még annyit hozzá tudok tenni, hogy egy nagyon jó harmonikus ízt tud kibocsátani, mert a szőlős ízesítésűben jobban kijönnek az ízei, a mentás pedig egy kicsikét a menta miatt elnyomja ezt, de ő is nagyon kiváló. Tehát mit tud az Alveo? Tonizál, harmonizál, adaptogén hatással rendelkezik, hemodudolás hatása van, detoxikál, regenerál és szedatív hatással bír. Ezeket a kifejezéseket gondolom sokan ismerik, tehát az a lényeg, hogy a testünk minden részére odahat, ahova pontosan, hogy kelljen, ahol esetleg problémák vannak. A feltételezett pozitív hatása, amelyeket mi már le is teszteltünk a fogyasztók által, nagyon jól tisztít, és természetesen mi is önmagunk is fogyasztjuk, nagyon jó salaktalanít, megköti a szabadgyököket, értisztít, gyulladásgátló hatással bír, antiallergiás, antibakteriális hatása van, vastagbél természetes baktérium flórájának a harmonizálására nagyon kiváló maga az Alveo. Hát, mint immunmoduláns, mit mondhatunk el róla? Az, hogy a tápcsatorna. Még itt annyit szeretnék megjegyezni, hogy nem vagyok igaz orvos, de azt tudjuk, hogy egy kis sarkosított mondattal, hogyha lehet egy hozzájárulni, a halál a belegben lakozik, van egy ilyen kijelentés, és a tápcsatorna, hogyha nem tiszta, akkor előbb-utóbb az ember megbetegszik. Tehát a tápcsatorna nyálkahártyának a karbantartója, ez a készítmény, harmonizálja a bél baktériumflóráját, tehát egyensúlyt vissza tud állítani, pozitív hatással van a beleknek az úgynevezett Pájer plakjaira, gátolja vagy meggyógyítja a bélfal gyulladásos folyamatait. Itt meg lehetne említeni, hogy vannak Crohn betegek, akik nagyon szépen meggyógyultak belőle, detoxikálja a bélfalnak a kriptáit, leköti a salakot, hogy mennyire hatékony ez a
Az alveol, ez azt is még egy mondatban szeretném kifejteni, hogy találtak olyan vastagbél tükrözés általi fel nem oldott kapszulákat, gyógyszermaradványokat, amelyeket nem tudta az illető eltávolítani magából, és ez folyamatos mérgeződéshez vezet. Ezért nagyon fontos a szervezetnek a méregtelenítése, tehát a salagtalanítása. Természetesen ebben összefüggésben lehet, hogy étrendet sem nem árt, hogyha változtat az ember. Az alveolnak vannak hatóanyag spektrumai. Ezeket a kifejezéseket, amelyeket én kiírtam, ezt orvosoktól szedtem el, és az alveolra vonatkozólag. Lehet, hogy nem mindenki tudja, sőt én sem vagyok mindegyikkel tisztában, de nem is ez a lényeg. Az a lényeg, hogy alá van támasztva, amelyeket itt lehet a felsorolásban látni, és ezek biztosan, hogy így vannak. Tehát flavonoidok, fitoszterolok, kapszaicin, borbolein, keserű glikozidok, többszörösen telített zsírsavak, fukusztenin és laminin, proteolikus enzimek, antioxiánok, vitaminok, béta-karotin, C, BK-vitamin, ásványi anyagok, kálium, magnézium, nyomelemek, szelén, cink, króm, mangán, szilícium. Ezek találhatók meg az alveolban. Hát az alveol önmagában nem egy vitamin, és nem is ásványi anyagforrás, hanem egy olyan készítmény, amely helyre tudja állítani a szervezet egyensúlyát, a szervrendszerek működését, hiszen erre hozták létre, mert gyógynövények találhatók benne. A következő ábrán viszont lehet látni, hogy nagyon sok gyógynövény itt Európában is megtalálható. Meg lehet említeni a cickafarkot, a közönséges levendulát, lóhere, zsurló, van benne késelymegy, aloe vera, ginkgo, tehát nagyon sok növény van benne, amely megtalálható, van viszont amely tengeren túlról származik. Ezeket a növényeket igyekeznek természetes körülmények között, tehát azt jelenti, hogy olyan kultúrákban termelik, ahol a mesterséges mérgeződés minél kevesebb legyen. És hogy milyen jó hatással van magára a szervezetre, és hogy miben vagyunk mi felruházva életünk folyamán, itt egy 6-os skálán lehet megfigyelni, ezt úgy hívjuk, hogy mérgeződési lista, mert valaki megbetegszik, annak viszont hosszú-hosszú folyamata lehet 5-10-20 év is talán, és itt nagy vonalakban fogom vázolni, hogy milyen fázisok vannak a szervezetünk lerombolásának. Az első fázisban még tulajdonképpen nem veszünk észre semmit sem, mert természetes formában távozik belőlünk a salakanyag, a verejtékezés, könnyezés, légzés útján, széklet, vizet és menstruáció. Ez egy normális lét úgymond az emberi életben, de ha már rágyunk arra, hogy köhögünk, illetve érezzük magunkon, orrunk folyunk, tüsszentünk, heves gyulladások vannak bennünk, ezt de még talán elbír a szervezetünk, és innestől kezdve minél jobban kezd gyarapodni bennünk, illetve lerakódni a salakanyagoknak a mennyisége, majd ciszták, kövek, ödémák alakulnak ki, mioma, lipoma, székrekedés is fennáll innestől kezdve, vesekárosodás, máj, allergia, szénanátha és agyvérzés, infarktus, tehát hogy fokozzuk ezeket a betegségeknek a kimenetelét, a legvégén viszont létrejön a rák, amelyből ha van lehetőség és elég ereje az embernek, akkor ki lehet belőle mászni. Hát ez a 6 fázis az, amely az nagyon szépen le tudja rombolni, ha nem vigyázunk önmagunkra. Itt látható Kosbin doktor, az alveol megalkotója. Egy olyan ábrát mutatok most, amely Magyarországon, mint élelmiszernek van törzskönyvezett OET számmal ellátva és pecséttel aláírással. Itt pedig lehet látni az alvának a társait, mert így komplex magában az alveol is csodákat tud tenni, de szükség hozzá, hogy fogyasszunk vitaminokat, ásványokat, és olyan egyebeket használjunk, itt értem a tisztálkodási szereket, amelyek kőolaj származékmentesek. És ezekre rá fogok térni, hogy ezeket is egy picit ki tudjuk azért elemezni. És most jön az, hogy az alveolnak az a leírása, amelyre meg fogjuk tudni, hogy miért biztonságos. Már sok mindent elmondtam, de ez nagyon fontos, hiszen ezt maga Kosbin doktor jelentette ki. Hát az alva összetételének, mint ahogy már mondtam, is nincsen mellékhatása, mert a növények ellenőrzik egymást, nem fog kialakulni függőségérzet, nem hat doppingként az alveol, folyékony állapotban van, ezáltal jobb a felszívódás ennek a készítménynek,
nem terheli meg az emésztést és a májat. A csomagolása az nehéz fémmentes üvegpalacban van, gyógyszerészeti üvegben. A készítmény használható gyógyszerekkel a szervezetet védelmezi a gyógyszerek mellékhatásaitól, tehát az azt jelenti, hogy mivel detoxikáló hatása van, ezért azt vették észre a fogyasztók, hogy gyógyszermennyiség csökkentést kellett végrehajtani, mert nem volt szükség annyi gyógyszer a fogyasztása mellett. Ezáltal képes a betegségeknek a megelőzésére az alvó. És mit tud nyújtani ez a készítmény? Nagyobb ellenálló képesség a terhelések és a betegségek ellen, elősegíti az egész szervezet tisztítását, optimalizálja az immunrendszer funkcióját, segít a szervezetnek az antiallergén, gyulladásos, antibakteriális és antivírusos működésében, erősebb szív- és egészségesebb erek, az összes kardiovaszkuláris betegség megelőzése, a szív működésének támogatásában tud segíteni, a vérnyomás javulását tudja eredményezni, a hajszálerek jobb vérellátását és a koleszterin szintnek a csökkentése is hozzá tud járulni. Beszéltünk már a belekről, ezáltal könnyebb az emésztés, az emésztőszervek funkciójának a javítása, nem beszéltem a cukorszint szabályzásáról, a bélrendszer mikroflórájának javítása, a máj és az epeholyag működésének rendbetétele, vesít működésének stimulációja. Itt ki szeretném emelni, hogy van olyan fiatalember, akit személyesen ismerek, hogy a vesekövét elhajtotta az alva, mert feloldja, mint egy mikrotakarító, mikrobombázógép szépen feloldotta a követ és eltávozott a szervezetből műtét nélkül. Segít, hogy rugalmasabbak legyenek az izmaink, az izületek. Antireumatikus hatása van neki, artrózis prevencióban tud segíteni, anyagcserét felgyorsítja és szabályozza, enyhe anabolikus hatással rendelkezik, csökkenti a ballisztikus és a toxikus anyagok mennyiségét a sejtekben. Tehát, hogyha valaki nagyon sok gyógyszert fogyaszt, akkor ebben tud segíteni, még arra is jó, hogyha valaki mondjuk túl sok alkohol fogyaszt, akkor kicsit megemel az alkohol fogyasztását, és hamarébb fog a feje kitisztulni az alkoholtól. Jobb kondíció és kevesebb fáradtság, elősegíti a szövetek jobb ellátását, potencia és reprodukciós képesség megerősödése, a tejsav gyorsabban fog távozni az izmokból, esetleg valaki izomlázban szenved, a rák megelőzésében tud segíteni, mert elegendő antioxidáns, amely csökkenti a veszélyes szabadgyökeket a testben. Tiszta fejet, erős idegeket, az agysejtek oxigénellátása javul, jobb koncentrációképesség, nyugodtság, valamint stresszoldó hatása van. Hosszabb fiatalság, a sejtek szaporodásának támogatása, az öregedés lassítása és gyorsabb sebgyógyulás és szövetek regenerálódása. Ezt tudja az alvó nekünk nyújtani. És megnézzük a kis testvéreit, amelyek most a vitaminról fogok beszélni. Hát tulajdonképpen, amint jeleztem, az alvó nem tartalmaz nagyon sok vitamint, ezért kell kiegészíteni, amely tartalmaz C, B3, B2, B5, B1, B6, B9, H-vitamint, B12-t, E és A-vitamint. Miért fontos, hogy ezt masztervitet bevigyük a szervezetünkbe, mert hogyha feltöltjük a sejtjeinket vitaminokkal, akkor jobban el tudja látni a szervezetünk azt a funkciót, amelyre létre lett hozva, és jobban ellenállóvá tudunk állni a betegségekkel szemben. Ezek a készítmények 480 ml-es kiszerelésben vannak, ők is üvegben vannak, amit meg kell még jegyezni, hogy minden folyadék, amely az Akunánál van, kóser minősítéssel van, tehát a legtisztább és a nagyon szigorú követelményeken is átment. Van egy Onyx Plus névre hallgató ásványanyag készítmény, amely viszont már tartalmaz kálciumot, cinket, foszfort, mangánt, magnéziumot, szelént, káliumot, nátriumot, D3 és krómot. Azért rakták csak ezeket az ásványokat bele, mert a tudományos társaság úgy gondolta, hogy ezekre az ásványokra nagyon nagy szükség van, és nagyon jól fel tudnak szívódni vizes közegben, jól oldódnak, és ezért ennyit raktak bele az Onyxbe is, mint ásványokat. Van egy Pink névre hallgató, szintén folyadék, amely laktóz és gluténmentes, gyermekeknek szánt komplex természetes étrendkiegészítő. Ő már tartalmaz vasat is, amely nagyon fontos a kisgyermekeknek, nagyon nagy erőszeretettel fogyasztják, és tényleg fogyasztható is. Ő tartalmaz kálciumot, magnéziumot, vasat, rezet, jódot, C, B12, H.
E-vitamint, B9, B5, B6, A, B1 és B3 vitamint. Egy szelénünk is van, ő nemrég jelent meg, nagyon nagy szükség van a szelénnek is, mint önmagában egyedül is a szervezetnek szüksége van. Nagyon nagy szabadgyök lekötő hatása van, tudja csökkenteni az eltermelődött artériáknak a zártságát, nagyon jól tud hatni az szív-érrendszerre, pozitív hatása van a bőrre és a hajra, és a tisztánlátásban. A következő versenyzőnk a cink, neki is nagyon nagy feladata van a szervezetünkben, és itt ki lehetne emelni talán a férfiak idősebb kori prostata problémáit, hiszen ebben küzdködnek sokan. Ez viszont tud segíteni, de nem csak ez, hanem maga az alvó is, mert személyes tapasztalat, nálunk egyik idősebb úriember alvófogyasztás után azt mondta, hogy tökéletesen működik az a dolog, amelyel prostata miatt küzdködött. A C-vitamin azt mindenki ismeri, folyékony formában viszont nagyon jól fel tud szívódni, erősíti ő is a hajszálereket, a sejtfalat. Tudjuk, hogy rákos betegségeknél nagyon nagy mennyiségben és dózisban kell bejutatni a szervezetben, és a C-vitamin itt is segíti a vas felszívódás a táplálékból, amit meg lehet említeni a C-vitaminról. Van nekünk egy Akubár névre hallgató termékünk az Akubár szója protein és áfonya keverékkel, amely szintén tartalmaz vitaminokat, és azért jó ez, mert növényi fehérje forrás tulajdonképpen. Nálunk a gyermekek nagyon szeretik, és tényleg nagy hatással van. Egy étkezést kiváltó kis csokinak is szoktuk őt hívni, mert ha valakinek sürgős dolga van, és nem tud megebédelni, vacsorázni, akkor egy ilyen csokit benyom, és már jobban is érzi magát, és egy 3-4 oroszlát simán kibír ezzel az egyszerűen kis csokival. A probiotikum, amely szintén nemrég került be mi hozzánk, ismerkedtünk meg vele, azért nagy jelentőségű, mert egy kapszulában 20 milliárd élő probiotikus mikroorganizmus található. Ezt tudjuk, hogy nagyon nagy hatással van a bélflórára, mert az antibiotikumok azok akár 6 hónapra is agyonvághatják az immunrendszerünket, a beleinket, a gyomrunkat, és szükséges a helyreállításra, hogy normálisan tudjon működni, a felszívódás jól tudjon működni, mert ha nem, akkor nem tudunk meggyógyulni, és betegen nem lehet ellátni a feladatainkat. Szeretném nektek bemutatni a Zakona családnak a kozmetikumait, amelyek azért jók az emberi szervezet számára, mint hámsejt tisztító anyagként, mert nem tartalmaznak kőolajszármazékokat, szintetikus színezékeket és más anyagokat sem. Állatokon nem kísérleteztek ezekkel a készítményekkel, és az Akona biopecséttel rendelkeznek. Található ők közöttük női, férfi és gyermek haj és testsampon, női testápolótej, smink eltávolító tej, smink eltávolító tonik, kézbalzsam és bio-intim kozmetikum e családban. A T-plastert is szeretném nektek bemutatni. Ő egy faecet és egy bambuszecet őrleménye, amely arra hivatott, hogy a szervezetünkben felhalmozódott nehéz fémeket és olyan toxikus anyagokat, amelyek gravitáció által letelepszenek a lábba, ezáltal a talpon keresztül szeretné őket eltávolítani a szervezetből. Ez a készítmény, amely tulajdonképpen képes is rá, de nem csak a talpon keresztül, hanem csípő, bármilyen hajlatból, illetve ízületi részről el tudja távolítani, mint egy mágnes, a vasreszeléket úgy ki tudja rántani a szervezetből ezeket a hulladékokat, 4 órát is akár fent lehet hagyni. Némi tapasztalatokat lehet itt most látni a képen, nem olvasom fel mind, annyit fogok megemlíteni, hogy szklerózis multiplexben szenvedő egyének 4-5-6 hónap után elég jó állapotban tudtak felállni, Parkinson-korban szenvedő személyek is szívesen fogyasztják. A bal oldali képen lehet látni egy babát, amely ennek hatására, és a jobb oldal is ennek hatására született, és úgy hívják őket, hogy alveós babák. Tehát olyan hatékonysággal
tud dolgozni ez az alvó, amely a hormont, ideg, gyomor és mindenféle szervrendszerünket szépen megtáplálva helyreállítja a szervezetünk működését, ezért ilyen széles körű, akár zöld, szürkehályog, akkor meg lehet említeni hasnyálmirigygyódás, krónikus bronchitis, és még lehetne sorolni végtelenségig. Itt vannak fiatal versenyzők, akik küzdöttek akár izületi problémával, akár menstruációs problémával már igen fiatalkorban, súlyos ekcémás, el nem múló ekcémás, allergiás panasszal, állandó fejfájás, alvászavar, hoppá, és itt túlléptem egyet. Itt viszont szeretném megemlíteni, hogy az alvónak a használt utasítása, mert azért jó, hogyha betartunk némi előírást, felnyitás előtt palackot fel kell rázni, felnyitás után hűtőben ajánlatos tárolni, nem iszunk bele az üvegbe, mert a szájon lévő baktériumok megfertőzhetik, és ezáltal ennek hatására akár erjedésnek indulhat a készítmény, hűtőben 2 hónapig szépen eltartható azért. A napi ajánlat bevitel 10 kilónként 4 ml, 1, 2, 3 vagy 4 mérőpohár, amit meg lehet inni, többet nem érdemes, mert nem tudja a szervezet felhasználni, nem tudjuk túladagolni, nincs mellékhatása, fogyasztása reggel étgyomorra ajánlott, de meg lehet inni akár evés után is, de az ajánlat az étgyomorra. A szervátültetésben szenvedők, hát akiknek sajnos ilyen operáción kellett részt venniük, ők nem fogyaszthatják addig, amíg a szervezet be nem fogadja azt a szervet, amelyet kapott. Orvosságok szedése a készítmény mellett ajánlott, folyamatos csökkenése majd észrevehető lesz. Aki viszont erős szív-vérnyomás szabályozott gyógyszert, kemoterápia vagy sugárkezelésben vesz részt, 2 óra szünet után fogyasztható, és napi 2 liter folyadék, ez alatt értjük a vizet, amelyet el kell fogyasztani, mert ha nincs víz a szervezetben, nem fog tudni dolgozni az alvó, mert víz nélkül ruhát sem tudunk ugye mosni, homokkal nem lehet, száraz homokból nem tudunk gombócot gyúrni, nagyon fontos a víz bevitele, hogy a tisztulás meg tudjon történni. És akkor most meg szeretném nektek mutatni a családot élőben. Ő az a probiotikum. Ők mindannyian üvegben vannak. Hát ő volt az ásványanyag tartalmú. Ő a C-vitaminos versenyző. Majd következik a Mastervit. Csak így talán jobb, mint képen. Ábrán. Így beállítjuk. Jön a gyermekeknek szánt, de felnőttek is nagy erőszeretettel el tudják fogyasztani és hisszák. Ő volt a Pinky, ő a Tapasz, ő 2 részből áll, azt nem mondtam. Van egy orvosi géz és egy másik kisebb csomag, amely, de majd ki is bontom, hogy sem most így lehet. Tehát tulajdonképpen ő így néz ki. Egy géz, ezt az ő zöld iratos fóliát lehúzzuk, alatta van a géz, és rátapasztjuk őt irat felével, és már működik is. És akkor most jön a harcos. Tehát ő így néz ki. És van egy zöld nyakú, amely a mentás. Ő volt a szőlős változat. Hát köszönöm szépen a figyelmet és a türelmet. Kicking my feet as I'm moving to the music. Step to the beat. I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands. And the notes became loud as the sound caressed the air, and I kicked it up a notch as I strolled without a care, 'cause I'm going down